ami a konkrét városmisszió témáját. Pokiaľ ide konkrétne o tematiku mestských misií, úgy éreztük, hogy van egy régi adósság. cítili sme, že je tu istá naša dávna podlužnosť. Budapesten majdnem minden templomban ugye a bejárat tájékán, vagy kívül, vagy belül a V templomban Budapešti pri každom kostole, približne kde je hlavný vchod, van egy kereszt. je kríž, Egy missziós kereszt, misijný kríž, amire régen ráírták az na ktorý évszámokat, odávna vypisovali vročenia, dátumy amikor jednotlivých abban a templomban népmissziót tartottak. misií ľudových, ktoré sa v tom ktorom kostole konali. Most én gyerekkoromban mindig láttam, hogy 1948-ban ezek a számok Som si befejeződnek. uvedomoval, že rokom 1948 končia tieto dátumy, tieto roky. Amikor 2003-ban átvettem az Keď som v roku egyházmegyek 2003 vezetését, prevzal arcidiecézu, akkor megbeszéltük a plébános atyákkal, tak sme sa dohodli s pánmi farármi, jó lenne azokat az évszámokat že folytatni. bolo by dobre v týchto dátumoch pokračovať a dať tam čerstvejšie. Csak persze azóta a világegyházban Len sok minden samozrejme, odtedy megváltozott. sa v univerzálnej cirkvi mnoho vecí zmenilo A missziónak is új módszerei alakultak ki. a samozrejme vyvinuli sa aj nové spôsoby vykonávania takýchto misií. Mi sokat tanultunk Veľa Róma sme sa naučili városából, od mesta Ríma, ahol bevezették a plébánia hete nevű rendet. kde zaviedli aktivitu, ktorá sa volala Farský týždeň, Ami abból állt, hogy ktorá spočívala v tom, egyrészt a plébánia papsága, hitoktatói és egyéb belső farár a jeho munkatársai spolupracovníci a katecheti egymással együtt elmélyítették a spoločne hívő odaadásukat és a küldetéstudatukat. prehlbili svoju identitu svojho povolania. Másrészt megszólították az egész Na plébániának a druhej strane közösségét, oslovili celú farskú komunitu, lehetőleg liturgikus keretben is összegyűjtve pokiaľ bolo őket. možné aj v rámci liturgického zhromaždenia. És végül megnyíltak a világ felé. A napokon, ako to je tretia fáza, sa otvorili svetu Különféle módjai voltak. rôznymi spôsobmi. Például Napríklad nem hívőkkel keresték a hľadali kapcsolatot, kontakt s neveriacimi, akár szociális segítség útján, ha napríklad szegényeknek mentek cez el, sociálnu pomoc, keď kontaktovali chudobných, akár a kultúra területén, cez kultúrne köztereken, aktivity na verejných priestranstvách, akár úgy, hogy a harmadik világból érkezett alebo tak, emberek, že pozvali misszionárusok misionárov z tretieho sveta, vették fel a kapcsolatot, hogy a s tými egész vstúpili do világnak a kontaktu, realitására aby megnyíljanak. predostreli realitu celého sveta, situácie v celom svete. Tehát mi Budapesten úgy gondoltuk, hogy a Takže my sme si v Budapešti uvedomili, že szerények, síce naše možnosti sú dosť skromné, de azért ennek a három ale elemnek tieto tri komponenty jelen kell lennie a plébániai misszióban is. musia byť prítomné aj v tých farských misiách, farnostiach. Így aztán elkezdtük a főváros plébániáin ezeket a helyi Tak potom missziókat. sme začali na tých jednotlivých mestských farnostiach tieto miestne misie, Ez kb. 3 éves folyamat volt. čo bol proces približne trojročný. Közben Medzi tým mi megismerkedtünk azzal a városmissziós körrel, sme sa spoznali s tým okruhom mestských misií, ami Nyugat-Európának egyes nagyvárosait fogta össze. ktoré vytvorili jednotlivé veľké mestá západnej Európy. Nevezetesen Bécs, Párizs, Menovite Lisszabon és Vieden, Brüsszel. Párizs, Lisszabon a Brüsszel. Mellett fölvették Budapestet is ebbe a körbe. Do tohto kruhu prijali aj Budapešť És ez azt jelentette, hogy a a to znamenalo, nagyvárosok missziója že veľkomestské misie évente követte egymást. Egyik évben az egyik város, sa aztán a másik uskutočňovali a évben. nasledovali rok po roku. Az utolsó volt 2007-ben Posledná bolo Budapest. v roku 2007 v Budapešti. Na most a többi városokban részben én magam is elmentem a Do missziós ostatných héten. miest som aj ja sám sa zúčastnil týchto misií v iných mestách. A többi városok püspöke is ott volt. V prítomnosti aj biskupov týchto iných miest. Részben pedig papokból és világiakból álló küldöttséget A is. súčasne sme küldött ide vytvorili aj Zsangolba. vyslancov a také
skupiny vyslancov, ktorí išli do týchto miest zbierať skúsenosti, ktoré pozostávali jednak z kňazov, jednak z laikov. Tehát ez azt jelenti, hogy kb. 60 ember az egyház megyékből átélte ezeket a 60 ľudí z našej diecézy nabralo skúsenosť v misiách týchto iných miest. Ezen kívül Okrem toho, ennek a missziós munkának volt egy központi nemzetközi szervezet. táto misijná práca mala svoju ústrednú medzinárodnú organizačnú skupinu, És abba is küldhetünk tagokat. do ktorej sme tiež mohli posielať členov. És itt adnám át a szót Tu Marik by som József podal doktor úrnak, slovo pánovi Jozefovi Malíkovi, aki civilben orvos, ktorý je v civile lekárom, azonban ezekben a missziós ale v týchto munkákban vezető szerepet misijných töltött prácach be. zohrával vlastne vedúcu pozíciu. És a 2007-es városmisszió A után počas misií v roku 2007 a po nich ő lett az egyházmegye missziós referentúrájának a vezetője. on bol vedúci tejto skupiny alebo tohto odboru na arcibiskupstve odboru mestských misií, ale aj toho, čo po týchto misiách nasleduje. Tehát továbbra is foglalkozik az egyház megyében működő Takže missziós aj munkákkal. naďalej sa vlastne zaoberá kontinuálne s misijnou prácou, ktorá sa odohráva v diecéze.